Isten hozott mindannyiunkat itt a Deák téri Evangélikus templomban. Egy-egy nagy Bach oratórium alkalmával köszönhetünk ennyi jelenlévőt. Nagy szeretettel köszöntöm Philip Yanceyt és kedves feleségét, akik talán mindannyiunk közül a leghosszabb utat tették meg azért, hogy itt létrejöhessen ez a találkozás. Amikor a harmad kiadó részéről már jó néhány hónappal ezelőtt megkeresték gyülekezetünket a gondolattal, hogy biztosítsunk helyszínt a tervezett budapesti előadás számára, nagyon megtisztelt ez a kérés, és nagy örömmel mondtunk azonnal igent. Hisz a harmad kiadó Huszárgál könyvesboltunkban is kapható könyvei révén nagyon sok áldott olvasmány élményünk kötődött már mai előadónk nevéhez. Ahogy azután közeledett a várva várt időpont és a regisztráció útján beszerezhető jegyek megdöbbentő gyorsasággal elfogytak, az egyik könyv címe igen sokszor jutott eszembe. Kerülő utak a boldogsághoz. Nehéz lenne összeszámolni, hányan fordultak hozzánk azzal a kéréssel, hogy tudnánk-e még ajánlani valamiféle utat, ahogyan be lehetne jutni, akár a Sekrestjén keresztül erre a mai estére. Mi szerencsések itt vagyunk, legyen áldott ez az alkalom, hogy Philip Yancey most nem írott, hanem élőben hallható ihletett szavai nekünk is segítsenek közelebb jutni a boldogság és az üdvösség forrásához. Legyen áldás ezen a mai estén. Herjeszki Kornél vagyok, a harmadkiadó igazgatója. Gondolom mindannyian úgy érkeztünk, hogy kíváncsiak vagyunk, hogy mi fog elhangzani, és kíváncsiak vagyunk arra, hogy mi fog történni itt ma este. Vannak az életben olyan különleges pillanatok, amelyekre évekkel később, vagy évtizedekkel később is jól emlékszünk. Most itt bevillant számomra, vagy úgy 35 éve, amikor ott azon az első emeleti oldal elkérén ültem, és hallgattam a Luteránia előadásában a Máté Passiót. És volt egy pillanat, amire jól emlékszem, amikor szinte megállt körülöttem a levegő, és egyszerűen szinte tapintani éreztem, vagy lehetett Krisztus közelségét és jelenlétét. És elgondolkoztam azon, hogy van az, hogy valakinek olyan tehetség adatot, hogy olyan zenét ír, amin keresztül Isten jelenlétét meg lehet érezni, tapasztalni. Hogy úgy tudja a hangokat egymás után tenni, hogy ez lesz az eredménye. És magasztaltam magamban Istent, hogy ilyen bőkezűen osztogatja az ajándékait. Aztán vannak olyanok, akik nem hangokat, de szavakat vagy mondatokat tudnak úgy egymás után tenni, hogy ugyanez az eredménye. És hogy Isten jelenlétét és közelségét tapasztalhatjuk meg azáltal. Ez volt az, ami engem személyesen a harmadkiadóhoz vonzott, hogy ilyen különleges pillanatokat tudjunk egymásnak szerezni a könyveinken keresztül. És ezek a pillanatok gyógyító pillanatok. Ezért is a kiadónknak a szlogenje az, hogy az egészséges kapcsolatokért. És ebbe beleértjük, ebbe a kapcsolatrendszerbe azt a 3 dimenziót, ami a vízszintes dimenzió, az ember-társi kapcsolat, párkapcsolat, gyereknevelés, munkahelyi kapcsolatok, barátság, és ennek kapcsán hívtuk el egyik neves képviselőjét, Gary Chapman tavaly, aki nagyon sok ember előtt tudott erről beszélni, és könyvei tényleg világméretű módon segítenek az emberek pár és társ kapcsolataiba. De ennek a 3 dimenziónak a saját magunk felé forduló része azzal foglalkozik, hogy a saját kérdéseinkre milyen válaszokat adunk. És a 3. dimenzió, ami fölfele mutat, az pedig keresi a kikutathatatlant.
És ennek az utóbbi két dimenziónak egy neves képviselője és szakértője Philip Yancey, akit gondolom, hogy ha ennyien vagyunk együtt, nem kell bemutatnunk. Nagyon örülünk annak, hogy elvállalta ezt a meghívást, eljött hozzánk, és a kiadónk az elmúlt 10 évben 10 kötetét adta ki, és nagyon örülünk, hogy most hallgathatjuk is. Nem reklámfogás, amit írtunk róla, hogy korunk egyik legmeghatározóbb keresztény szerzője, mert ez azt gondolom, hogy így igaz. De azon túl, hogy ő itt van, és az ő szavait hallgatjuk, ezen keresztül Istennel magával is találkozhatunk. És ez a kívánságom, kérésem és imádságom, hogy ez a ma este is legyen ilyen, hogy mindenki személyes üzenettel, Istentől kapott üzenettel térhessen haza. Nagy titok ez, hogy valósul meg, de pont ezért jöttünk ide ebbe a templomba. Köszönjük az evangélikus gyülekezetnek a vendégszeretetét, és ezáltal vált az is lehetővé, hogy ezt az alkalmat ingyenessé tehettük. Úgyhogy kívánom a ma estére tényleg Isten áldását, és hadd köszöntsem közöttünk előadónkat, és az ő magyar hangját most, Kávai Horváth Andrát, aki a tolmácsolás szolgálatát fogja elvégezni. Good evening, everyone. Jó estét! We have now been some 2 weeks in this part of the world. Körülbelül 2 hete tartózkodunk a világnak ebben a szegletében. We began in Kiev in the Ukraine and then went to Belarus and we saved the very best till last. Kijevből indultunk, Ukrajnából, aztán onnan Fehér Oroszországba utaztunk, és a legjobbat a végére tartogattuk. This is actually my 3rd visit to Budapest. Harmadik alkalommal járok Budapesten. The last one was in 2012 when you had the This is the Day event. A legutóbbi 2012-ben volt, amikor az Ez az a nap nevű eseményen voltam vendég. It was in the main sports arena here. I think there were 20,000 young people, and I spoke after the loudest rock band I have ever heard. Az arénában volt ez a rendezvény, és ha jól emlékszem, körülbelül 20 000 fiatal volt ott, és hát a létező leghangosabb rockzenekar után tartottam én előadást. So I feel much more comfortable with you here tonight. Ma este itt sokkal kényelmesebben érzem magam. I am a writer. I spend my life working with words, as Cornell said. Író vagyok, ahogyan Kornél is mondta, azzal telnek a napjaim, hogy szavakkal dolgozom. And so one day I decided, since I work in English, I need the best English dictionary in the world. És aztán volt egy nap, amikor úgy döntöttem, hogy mivel én ugye angolul írok, szükségem van a világ legjobb angol szótárára. So I researched it and I found out the best dictionary is the Oxford English Dictionary. It has every word in the English language. Úgyhogy utána jártam ennek a dolognak, és kiderítettem, hogy a legjobb angol értelmező szótár, ez az oxfordi szótár, abban minden egyes szó benne van, ami az angolban létezik. But then I found out that it comes in 20 volumes and costs $3,000 US. De aztán kiderült, hogy ennek 20 kötete van, és 3000 USA dollárba kerül. So I decided maybe I don't need the best English dictionary in the world. És akkor úgy döntöttem, hogy hát lehet, hogy még sincs nekem erre annyira nagy szükségem. However, one day I got a mailing, an advertisement. It said I could get the entire Oxford English Dictionary for $29. De aztán egy nap érkezett hozzám egy reklámanyag, amiben azt írták, hogy az egészet megvehetem 29 dollárért. I had to sign up for a book club and agree to buy 1 book a month for the rest of my life, but I didn't care. Ennek fejében csak be kellett iratkoznom, be kellett tagosodnom egy könyvklubba, és megígérni, hogy az életem hátralévő részében minden hónapban veszek egy könyvet, de ez nekem nem volt gond. This was a great deal and I wanted that dictionary. Hát ez nagyszerű üzletnek ígérkezett, és én nagyon vágytam arra a szótárra. So I signed up and one day I was so excited when the postman delivered the package. Úgyhogy be is tagosodtam ebbe a klubba, és aztán nagyon boldog voltam, amikor egy nap megérkezett a postás egy csomaggal. I was quite surprised at how small it was. De eléggé meglepődtem azon, hogy milyen pici volt ez a csomag. And then when I opened the package, this is what I saw. És amikor kinyitottam, akkor ezt láttam a csomagban. They shrank all of those volumes down 9 to a page. Vagyis azt csinálták, hogy az összes kötetet lekicsinyítették, és egy oldalon 9 oldalnyi anyag volt.
I could not possibly read it. It looked like pepper spilled on the page. El sem lehetett olvasni, úgy nézett ki, mintha valaki borsot szórt volna egy lapra. So then I decided I need to shop for a magnifying glass. Úgyhogy akkor úgy döntöttem, hogy jó lesz, hogyha szerzek magamnak egy nagyítót. And I looked around and finally I bought one like you see in a watch repair shop. És utána néztem a dolgoknak, és végül vettem egy olyat, mint amit az órásnál lát az ember. That's my magnifying glass. Ez az én nagyítóm. And now I can read every word in the English language. És most már az angol nyelven létező összes szót ezzel el tudtam olvasni. The magnifying glass did cost more than the dictionary. De a nagyító többe került, mint ez a szótár. I've learned about magnifying glasses. What is in the center is in very sharp focus. A nagyítóról ugye megtanultam azt, hogy ami középen van, arra az ember nagyon rá tud összpontosítani, azt látja a legtisztábban. But out in the margins, things get very fuzzy. De a szélén lévő dolgok már kicsit homályosabbak. It's so sharp in the middle that you could actually take a magnifying glass and some of the leaves falling out here, and you can start a fire by focusing the sun's rays. Ugye a középen olyan erősen látni, amire az ember ráfókuszál, hogy esetleg egy száraz falevelet is itt a környéken lángra lehetne lobbantani ilyen But módon. outside of that center, things are very fuzzy. De a külsőbb részeken nagyon homályosan látszódnak csak a dolgok. And I decided that I had been spending a lot of my questions of faith out in the margins, in the fuzzy areas. És ebben az időszakban rájöttem arra, hogy a hitemmel kapcsolatos kérdéseimnek a javát, azt úgy a szélén hagytam az életemnek. My books had titles like Where is God When It Hurts? Ugye a könyveimnek olyan címei voltak, hogy Hol van Isten, amikor fáj, Disappointment with God? Csalódás Istenben, Why bother with church? Miért járjak gyülekezetbe, And then I wrote a book called The Jesus That I Never Knew. és aztán írtam egy könyvet, aminek az volt a címe, hogy a Jézus, akit eddig soha nem ismertem. And I decided I needed to keep the magnifying glass of my faith focused right on Jesus. Mert rájöttem arra, hogy nagyon fontos az, hogy a hitemnek a nagyítója Jézusra legyen állítva. So that whenever I wanted to investigate a new topic, I should first start with Jesus. Azért, hogy amikor egy új témát kezdek el körbejárni, akkor Jézusból induljak ki mindig. We have a very difficult, tough topic to talk about tonight. Egy nagyon kemény témáról fogunk ma este beszélni. And I want to start by seeing what we learned from how Jesus handled this very topic. És éppen ezért szeretném azzal kezdeni, hogy megnézzük, hogy Jézus hogyan állt ehhez a dologhoz. As I've been through this part of the country on this trip and in previous trips, it's clear that you know about pain and suffering. Ezen az utamon is kiderült ez számomra, meg a korábbi alkalmakkor is, amikor itt jártam, az, hogy ti magyar emberek, tudjátok, mi az a szenvedés. In Kiev, we visited the Babi Yar Memorial, where so many Jews were killed in one day. Kijevben is például elmentünk egy olyan emlékhelyre, ahol nagyon nagy számú zsidó embert öltek meg egy nap alatt annak idején. Here in Budapest, we visited the Terror Museum and learned how your suffering comes from both directions, east and west. Itt Budapesten jártunk a terrorházában, és ott láttuk, megtanultuk azt, hogy a ti szenvedésetek két oldalról is érkezett egy időszakban, egyszerre keletről és nyugatról. But actually, most of the suffering that seems to hit us directly is of a more personal nature. De ennek ellenére úgy tűnik, hogy a legtöbb szenvedés az egészen máshonnan jön, az egy személyesebb eredetű dolog. We just got an email 5 minutes before walking over here from a dear friend who was put in the hospital. 5 perccel azelőtt, hogy megindultunk ide ma este, kaptunk egy e-mailt egy nagyon kedves barátunktól, aki kórházba került. With dementia and heart failure. A szívvel kezdi felmondani a szolgálatot, és emlékezetkiesése van. Often it is something like that, someone you love who tugs the heartstrings. Nagyon gyakran pont ezek azok a legnehezebb dolgok valakivel kapcsolatban, akit nagyon szeretsz, és ez nagyon mélyen megérinti a szívedet. And I've learned that the church does not always help in the very best way. Nekem az a tapasztalatom, hogy az egyház nem mindig a lehető legjobban segít ilyen helyzetekben. About 5 years ago, in the state I live in, Colorado, we had a rare flood. Usually it's a very dry state. Körülbelül 5 évvel ezelőtt abban a szövetségi államban, ahol én élek, Colorádóban, ami egyébként egy relatív száraz vidék, eléggé nagy árvíz volt. We live right by a stream, and usually it's about 2 meters below our house.
Mi egy patak közelében élünk, és általában olyan 2 méterrel a házunk szintje alatt van ennek a pataknak a vízszintje. But it rained every day, all day for a week, and I saw that stream get higher and higher until it was just a few millimeters before flooding our house. De egy héten keresztül megállás nélkül esett az eső, és figyeltem, ahogy egyre inkább emelkedik a vízszint, egészen addig, amíg körülbelül néhány milliméternyire volt attól, hogy elárassza a házunkat. So my wife Janet and I spent all day filling sandbags with sand and mud, and then putting them by the creek to keep it from flooding our house. És akkor a feleségem meg én éppen ezért napokon keresztül homokkal, meg sárral pakoltunk tele zsákokat, amiket megpróbáltunk a patak partján sorba rakni azért, hogy megakadályozzuk, hogy elárassza a házunkat. We came in cold and wet and exhausted. Amikor végre bementünk a házunkba, átáztunk, fáztunk, kimerültek voltunk. And then I turned on the radio and heard a preacher. És akkor bekapcsoltam egy ilyen alkalommal a rádiót, és egy prédikátor beszélt. He said, "The reason we're having these floods is because God is punishing Colorado because they just made marijuana legal." És ő azt mondta, hogy hát azért vannak ezek az áradások, mert Isten most megbünteti Colorádót, mert éppen nemrégiben tették legálissá a marihuána fogyasztást. And I must tell you, this did not give me any comfort. És hát, hogy őszinte legyek, ez nekem nem nyújtott vigaszt. It was unhelpful. Egyáltalán nem segített. And as I looked at Jesus, he never delivered a lecture. He never tried to explain why something happened. És amint megvizsgáltam Jézus életét, azt találtam, hogy ő soha nem próbált senkit kioktatni, és soha nem próbálta meg megmagyarázni, hogy valami miért történt. When he was with someone who was going through a hard time, suffering, he always responded with comfort and healing. Akármikor olyan valakivel találkozott, aki szenvedésen ment keresztül, nehézségekkel küzdött, mindig vigasztalással és gyógyítással reagált a helyzetre. Never judgment, never possible explanation. Soha nem ítélkezett, és soha nem hozakodott elő lehetséges magyarázatokkal. There are 3 times that we know of in the Gospels where Jesus cried. Az evangéliumokban 3 olyan esetről találunk leírást, amikor Jézus sírt. And we know how God feels about pain and suffering because God gave us a face, and that face was streaked with tears. Tudjuk azt éppen ezért, hogy Isten mit gondol a szenvedésről, mert Isten mutatott nekünk egy arcot, és azon az arcon könnyek folytak. One time was when his friend Lazarus died. Az egyik ilyen alkalom az volt, amikor a barátja Lázár meghalt. It was the first verse in the Bible I ever memorized because it was so short. Ez volt az első igevers a Bibliából, amit megtanultam fejből azért, mert olyan rövid. All it says is Jesus cried. Annyit írott, hogy Jézus sírt. And I'm so glad that he did because I cry when my friends die. De én nagyon örülök annak, hogy ő sírt, mert én is sírok, amikor meghalnak a barátaim. Jesus didn't say, "There's no need to cry, we'll see Lazarus again someday." Jézus nem azt mondta, hogy ugyan már minek sírjunk, hát majd látjuk még Lázárt egy nap. He felt the same grief that we all feel. Ugyanazt a gyászt érezte, amit mi is szoktunk. There was another time when he looked out over the city of Jerusalem and he had an idea of what was going to be happening in that city. Egy másik alkalommal Jeruzsálemre tekintett, és ugye ő tudta, hogy mi vár a városra. He said, "Oh, Jerusalem, if only I could bring you under my wings like a mother hen shelters her chickens." És akkor azt mondta, hogy ó Jeruzsálem, bár csak a szárnyaim alá terelgethetnélek benneteket, mint ahogyan egy tyúk teszi a csibéivel. And that pain reminds me of what many parents feel as they watch their children make one self-destructive choice after another. És erről a fájdalomról az jut eszembe, hogy valószínűleg ilyesmit éreznek a szülők, amikor végig kell, hogy nézik, hogy a gyermekük egyik rossz döntést a másik után hozza. God himself, who gave us freedom, in the words of Jesus, said, "If only I could protect you from it." És ugye hogy Jézus szavait idézzem, ő azt mondta, hogy bár csak megóvhatnálak titeket ettől. The third time that Jesus cried was when he faced pain and suffering himself. A harmadik alkalom, amikor Jézus sírt, akkor volt, amikor ő maga nézett szembe fájdalommal és szenvedéssel. In the Garden of Gethsemane, I'm so glad Jesus didn't say this. Nagyon örülök annak, hogy Jézus a Gecsemáné kertben nem azt mondta, Okay, now are you paying attention? Because I'm going to show you how a real follower of me should handle suffering. hogy na jól van, figyeltek, mert most akkor meg fogom mutatni nektek, hogy valaki, aki engem követ, hogyan kell, hogy kezelje a szenvedést. Instead, he threw himself on the ground and said, "God, if there's any other way, let this cup pass from me." Ehelyett a földre borult, és azt mondta, hogy Istenem, hogyha van bármely más mód, akkor múljék el tőlem ez a pohár.
That's what I say when I face suffering. Én is ezt mondom, amikor szenvedéssel nézek szembe. The very first book that I wrote, I was 27 years old, was a book I later revised, and that's just now been published. Where is God when it hurts? Az első könyvemet 27 éves koromban írtam, és későbbiekben átdolgoztam. Ez az, ami most magyarul kiadásra került. Ez a Hol van Isten, amikor fáj. I had no right as a 27-year-old to tackle the problem of pain. 27 éves koromban, 27 évesként semmi jogom nem volt ahhoz, hogy a fájdalom témájával foglalkozzam. But I couldn't help choosing that topic for several reasons. De több okom is volt arra, amiért nem tudtam nem foglalkozni ezzel a témával. It was an obstacle to my faith. I couldn't understand how God could be both powerful and loving and the world be in such a mess. Ez akadályozta a hitemet, és küzdöttem azzal, hogy lehet az, hogy Isten valóban hatalmas, mindenható és szerető, és mégis a világban ekkora nagy zűrzavar van. And in fact, my whole life had been lived under a shadow that was caused by a misunderstanding. Sőt, az egész életemet egy félreértés árnyéka alatt voltam kénytelen élni. My father was 23 years old and was planning to be a missionary in Africa. Az én édesapám 23 éves korában arra készült, hogy Afrikába költözik misszionáriusként. He was in the process of raising support when he got ill. Éppen a támogatásgyűjtés fázisában voltak édesanyámmal, és akkor az édesapám beteg lett. The most feared disease in those days was polio. Some of you remember. Abban az időben a legrettegettebb betegség a pólió vagy gyermekbénulás volt, biztosan vagytok, akik emlékeztek erre. And within a few days, this 23-year-old man was unable to move at all. És néhány napon belül ez a 23 éves férfi mozdulni sem tudott. He could not even breathe on his own. Egyedül levegőt sem tudott venni. So he was put in an iron lung machine that did his breathing for him. Éppen ezért úgynevezett vastüdőt kapott, és ez lélegzett helyette. He was in that machine for about 6 weeks. Körülbelül 6 hétig tartották ezen a gépen. And there were hundreds of people who were praying for him that he would be healed. És több száz ember imádkozott azért, hogy ő meggyógyuljon. Finally, they became so convinced that he would be healed that against all doctors' advice, they removed him from the iron lung. De azután ők arra a meggyőződésre jutottak, hogy Isten őt meg fogja gyógyítani, és ezért az orvosok tanácsa ellenére kivették őt úgymond ebből a vastüdőből. 10 days later, he died. 10 nappal később meghalt. In my life, I grew up under the shadow, the consequences, the effect on my mother. És én ennek a döntésnek az árnyékában nőttem fel, végignéztem, hogy mindez milyen hatással volt az édesanyámra. The people that prayed for him, that made that decision, they didn't hate him, they loved him. Azok az emberek, akik imádkoztak érte, és akik ezt a döntést meghozták, ők nem utálták az apámat, szerették. But they made a mistake in theology. De volt egy hiba, amit elkövettek, és ez teológiai természetű volt. They took on a prerogative that only belongs to God. Egy olyan dologra formáltak jogot, ami kizárólag Istené. Who will be healed, who will not be healed. Ez pedig annak az eldöntése, hogy ki gyógyul meg, és ki nem. Later, I started my career as a journalist working for magazines. Aztán később, ugye, ahogy felnőttem, újságíró lettem, különböző magazinoknál dolgoztam. Including a regular column I did for a Reader's Digest called Drama in Real Life. És többek között a Reader's Digest-be is írtam, Drama in Real Life. Az volt a címe a rovatomnak, hogy a valós életben történő drámák. It was one scary story after another. Minél ijesztőbb történeteket írtam ott. People being attacked by grizzly bears and poisonous snakes and being lost in a blizzard. Tehát igaz történetek voltak olyanokról, mint például, hogy valakit egy medve megtámadott, vagy egy kígyó megmart, vagy elveszett a hóviharban az illető. And as I interviewed these people, some of them still in the hospital, they said the same thing over and over. És amint meginterjúvoltam ezeket az embereket, akik közül sokan még kórházban voltak, amikor beszéltem velük, volt egy dolog, amit mindenki elmondott, és ez ugyanaz volt. They said after this tragic experience, actually the worst thing for me was people from my church who came to visit. Mindenki azt mondta, hogy azon túl, amit meg kellett tapasztalnom, sokkal rosszabb volt az, amikor a gyülekezetemből eljöttek hozzám látogatóba.
I was just trying to get well, and they had all these explanations of what happened and why. Én azon voltam, hogy minél előbb meggyógyuljak, de ők pedig állandóan magyarázatokkal hozakodtak elő, hogy miért történt az, ami történt velem. Some of them came in and said, you must have done something terribly wrong, some terrible sin, and God is punishing you. Voltak, akik azzal jöttek be, hogy azt mondták, hát biztosan valami borzasztó dolgot követtél el, és Isten most téged ezzel büntet. And the very next person would come in and say, it wasn't God, it was the devil. Satan is attacking you. Aztán jött a következő látogató, aki azt mondta, hogy dehogy, hát ez nem Isten volt, ez az ördög volt, az ördög támadt téged. And the next person would come in and say, oh, it wasn't the devil, it was God. But he wasn't punishing you, he chose you specially. De aztán jött a következő látogató, aki azt mondta, hogy dehogy volt az ördög. Ez Isten volt, és ő nem büntet téged, hanem te egy különleges kiválasztottja So vagy. you could demonstrate your deep faith to others around you. Azért történt ez veled, hogy megmutathass, hogy milyen mély a te hited a külvilágnak. One woman said, with friends like God, who needs enemies? Azt mondta egy hölgy, hogy hát ha valakinek ezek szerint Isten a barátja, akkor nem is kellenek már ellenségek. So I started asking myself, well, what's true? What do I believe? És akkor ennek nyomán elkezdtem magamtól megkérdezni, hogy de akkor mi az igazság, és mi az, ami az én meggyőződésem ezzel kapcsolatban. And whenever I face a question I don't know the answer to, I write a book about it. És akármikor olyan kérdéssel találom szemben magamat, amire nem tudom a választ, akkor írok erről egy könyvet. Because it takes me a long time to write a book, and if I knew the answer in advance, I'd be bored in a couple of weeks. Mert sokáig tart, ugye, megírni egy könyvet, de hogyha előre ismerném a választ, akkor néhány hét alatt már elunnám magam. And in the process of writing a book, I can go to some people who can help me. I can spend the time I need to research both in the Bible and other places. És miközben a könyvemet írom, beszélgethetek olyan emberekkel, akik tudnak segíteni, kutathatok a Bibliában és más helyeken. And I want to mention a few things that I have learned over the years in relation to this question of suffering. Szeretnék néhány dolgot megemlíteni, amit az évek során megtanultam a szenvedés kérdéséről. The first one, and maybe the most important, is that God is always on the side of the one who is suffering. Az egyik és talán a legfontosabb dolog az, hogy Isten mindig a szenvedő pártján áll. It's easy and almost natural to think when something bad happens, oh, God is punishing me, I did something wrong. Könnyű azt gondolni, és talán természetes is, amikor az ember ilyen helyzetben van, hogy rögtön azt gondolja, hogy hát Isten biztos megbüntet engem, valami borzasztót tehettem. But remember that magnifying glass, when I put it on Jesus, I find out that God is always on the side of the one suffering. De emlékezzetek arra a képre, a nagyítóról, és amint említettem, hogy amikor a nagyítót Jézusra helyeztem, akkor mindig azt láttam, hogy ő mindig a szenvedő pártján áll. It's the disciples and the Pharisees that are always trying to get Jesus to say what the person did wrong, and Jesus never goes there. A tanítványok és a farizeusok voltak azok, akik mindig megpróbálták Jézusból kiszedni, hogy mit tett ez az ember, vagy az ő családja, de Jézus ezzel nem foglalkozott. No matter who approached him, whether it's a widow who just lost her only son, or even a Roman soldier whose servant fell ill, he responded with comfort and healing. Függetlenül attól, hogy egy özvegyasszony ment oda hozzá, akinek meghalt az egyetlen fia, vagy egy római katona, Jézus mindig együttérzéssel és gyógyítással válaszolt. The gospel writer Luke tells one story of when Jesus went to a town called Jericho. Lukács evangélista leír egy történetet arról, amikor Jézus Jerikó városába ment. While there, he met a man who was a beggar. His name was Bartimaeus. És ott járt akkor, találkozott egy Bartimeus nevű koldussal. Not all scholars agree, but some people think that word Bartimaeus means son of garbage, son of filth. Ezzel nem ért egyet minden teológus, de vannak, akik úgy tartják, hogy a Bartimeus névnek a jelentése a szenny fia, vagy a szenny fia. So this guy, poor guy, started out with a disadvantage. Imagine if you go to school the first day and they say, what is your name? Szóval ez az ember már hátrányból indult. Csak képzeld el, hogy ez a neved, és az első nap az iskolában megkérdezik, hogy és téged hogy hívnak? My name is son of garbage. A szenny fia vagyok. And to make it worse, he was blind. És ami még nehezítette a helyzetet, hogy vak is volt. But he heard that this famous healer, this rabbi was in town, and there was a parade with all the VIPs in town, and Jesus at the center. De ugye hallotta, hogy itt van ez a híres gyógyító, a városában jár, és tudta, hogy a nagyon fontos emberekkel együtt Jézus most végigmegy a városon. So he called out, Jesus, son of David, have mercy on me. És éppen ezért felkiáltott, hogy Jézus, Dávid fia, könyörülj rajtam.
And everybody tried to hush him up. Shut up, Bartimaeus. He's a VIP. He's an important man. He doesn't have time for you. Mindenki megpróbálta elhallgattatni, hogy maradj csendben, Bartimeus, hát ez itt egy nagyon fontos ember, neki nincs ideje veled foglalkozni. But Jesus always had time for blind beggars. De Jézusnak mindig volt ideje vakkoldusokra. And because I am a journalist still, I get to travel around the world. És mivel újságíró vagyok, még mindig az vagyok egyébként, sokszor utazom a világban mindenfelé. And I know that the church gets criticized a lot, and sometimes I do that myself. És tudom, hogy az egyházat gyakran kritizálják, és néha én magam is kritizálom az egyházat. But wherever I go in the world where there have been Christian missionaries, I find orphanages and hospitals and clinics and schools. Bárhová is megyek a világban, ahol jártak keresztény misszionáriusok, ott mindig vannak árvaházak, kórházak és iskolák. We have followed in Jesus' steps in reaching out to the poor, to the disenfranchised, the marginalized. Mi követjük Jézust abban, hogy azokkal foglalkozunk, akik a társadalom számkivetettjei. I've seen it here in Hungary, where I've seen the work that you're doing among refugees, among migrants, among gypsies. Láttam itt Magyarországon is ezt a gyakorlatban, láttam a munkát, amit itteni keresztények végeznek a menekültek között, vagy akár a roma lakosság körében. And I especially found it when I, in writing this book, met a man named Dr. Paul Brand. És amikor az említett könyvemet írtam, akkor találkoztam egy Paul Brand nevű emberrel. Dr. Brand is a surgeon. There he is in India, where he did most of his work. Brand doktor egy sebész, itt Indiában, egy Indiában készült képet láthattok róla, ő ott dolgozott a legtöbbet. He was first in his class at the best medical school in London. A legjobb londoni orvosi egyetemen az osztály elsőként végzett. And he actually turned down a job to head up orthopedic surgery at Harvard University and Stanford. És nemet mondott arra a felkérésre, hogy a Harvard és a Stanfordi Egyetemen a gyermeksebészeti részlegek vezetője legyen. Instead, he elected to work with people who are the lowest people on the social ladder in the world. Ehelyett úgy döntött, hogy olyan emberekkel szeretne foglalkozni, akik az egész, tehát világszinten a társadalmi ranglétra legalján vannak. I guarantee you that there is no one lower than someone in the untouchable caste in India who has leprosy. Garantálom, hogy annál lejjebb nincs, mint Indiában az érintetleneknek nevezett kaszton belül a leprások. They're already at the very bottom. Már alapból a kasztjuk, a legalsó kaszt. And then when signs of leprosy appear, they're often physically kicked out of their home, out of their village. És amikor megjelennek rajtuk a lepra, a bélpoklosság tünetei, akkor nagyon gyakran kirúgják őket az otthonukból, a városukból. And Dr. Brand, this brilliant surgeon, spent his life finding ways to repair the damage caused by the disease. És ez az orvos, ez a nagyszerű sebész az életét arra tette fel, hogy megpróbáljon különböző módszereket találni arra, hogy ezt a betegséget kezeljék. He made some huge breakthroughs in the treatment of leprosy and the understanding, and in fact, virtually every breakthrough has come from Christian missionaries. Óriási előrelépéseket tett a kutatásai során a lepra kezelését illetően, sőt, ezen a területen szinte az összes előrelépés keresztény misszionáriusok munkájának eredménye. Not necessarily because they were the best scientists, the best doctors in the world, but they were the only ones willing to risk treating leprosy patients. Nem feltétlenül azért, mert ők voltak a legjobb, vagy legnagyszerűbb orvosok, vagy tudósok ezen a területen, hanem azért, mert ők voltak az egyetlenek, akik hajlandóak voltak ezekkel a páciensekkel foglalkozni. I learned an interesting story about leprosy here in Europe. It was identified here called Hansen's disease in Norway. Hallottam egy érdekes történetet, hogy itt Európában Hansen betegség néven jelent meg egyszer ez a betegség. During the Middle Ages here, there were many people with leprosy in Europe. A középkorban nagyon sok ember szenvedett ebben a betegségben itt Európában. And a crazy rumor spread in the Middle Ages that Jesus once had leprosy. És elterjedt az az őrült, pletyka, vagy szóbeszéd annak idején, hogy egyszer maga Jézus is szenvedett ettől a betegségtől. There's no evidence for that whatsoever, but there is a description, a prophecy in Isaiah 52 and 53 that describes the suffering servant as one from whom men turn their faces. Erre nincsen semmilyen történelmi bizonyíték, de ugye az Ézsaiás 52-53-ban van egy utalás arra,
hogy Jézus, amikor Jézus kinézetéről ír, hogy elfordították róla a tekintetüket az emberek. A picture of a disfigured person, and in those days they read that and thought, Jesus must have had leprosy. És abban az időben, amikor ezt elolvasták, akkor rögtön ez ugrott be nekik, hogy biztosan Jézus leprás volt, mert hát nem lehetett ránézni a teljesen eltorzult arcára. And they also read where Jesus said, whatever you do to the least of the people, you are doing unto me. És azt is olvasták, amikor Jézus azt mondta, hogy amit a legkisebbekkel cselekeztek, azt velem teszitek. And so they started looking for people with leprosy and trying to treat them as if they were Jesus. És akkor az emberek abban az időben elkezdték keresni a leprás betegeket, és az volt a céljuk, hogy úgy bánjanak vele, ahogyan Jézussal tennék. They started a leprosy hospital, in fact thousands of them, 2,000 in France alone. Például vagyis kórházakat alapítottak erre a célra, például csak Franciaországban 2000-et. And they treated them so well that eventually leprosy disappeared from Europe. És annyira jól bántak ezekkel a betegekkel, hogy ennek eredményeként a lepra egyszerűen eltűnt Európából. It's still present in at least 12 million people in the rest of the world. A világ más részein még mindig ma is legalább 12 millió ember szenvedettől a betegségtől. But when I read that story, I thought, what a beautiful picture of what the church should be doing. De amikor elolvastam ezt a történetet, akkor az jutott eszembe, hogy milyen gyönyörű képe ez annak, amit az egyháznak tennie kéne. What if we picked one marginalized group after another and started treating them as if they were Jesus? Mi lenne akkor, hogyha kiválasztanánk egyiket a másik után a társadalom legkitaszítottabb népcsoportjait, és úgy bánnánk velük, mintha ők lennének Jézus. Poor people, hungry people, homeless people. A szegényekkel, az éhesekkel, a hajléktalanokkal. Because Jesus said, whatever you do to these people, you do it unto me. Mert Jézus azt mondta, hogy amit velük tesztek, azt velem teszitek. Because I wrote 3 books with Dr. Paul Brand, I ended up going to a lot of different leprosy hospitals in the world. 3 különböző könyvön is együtt dolgoztam Paul Branddel, és emiatt sok különböző, many different 3 different hospitals. books, Yeah. Több különböző lepra kórházban is jártam. I especially remember one trip to a leprosy hospital called Green Pastures Hospital in Nepal. És különösen él emlékeim között az egyik nepáli kórházban tett látogatásom, amit úgy hívtak, hogy a zöld legelők kórház. We were being given a tour by a doctor and we walked in and there was a courtyard about as long as this church. Egy ottani orvos vezetett minket körbe, és egy ilyen belső udvarszerűbe vezetett bennünket, ami kb. Akkora volt, mint ez a templom. And at the back of that courtyard, I saw a woman, I just got to say, she's maybe the ugliest human being I've ever seen in my life. És annak az udvarnak a leghátsóbb részében megláttam egy nőt, akiről azt kell mondanom, hogy valószínűleg a legcsúnyább emberi lény volt, akit életemben láttam. The disease, leprosy, had ravaged her body. A betegség, a lepra az egész testét elpusztította. She had no fingers left, just little nubs where the fingers had been on her hands. Nem voltak ujjai már egyáltalán egyik kezén sem, csak ilyen kis csonkok voltak, ahol az ujjak lettek volna. She had no toes, her feet were all bandaged. Lábujjai sem voltak, a lába be volt kötözve mindkettő. Her eyes were covered with calluses, she had been blind for years. A szemeit sem tudta kinyitni, évek óta vak volt. And her nose had shrunken away so that when you looked at her, you looked right into her skull. És az orra olyan módon tűnt el, hogy amikor az arcára néztél, akkor beleláttál a koponyájába. So we noticed the woman and just kept walking, got a tour of the hospital that took about 30 minutes. Tehát megláttuk ezt az asszonyt, és utána ugye közben zajlott az idegenvezetésünk, és még egy fél órát sétáltunk a kórházban. This woman was unable to walk. Ez a nő járni sem tudott már. She would move by planting her elbows and then dragging her body, kind of like an earthworm. Úgy mozgott, hogy a könyökével lökte magát előre. Tehát kb. Amikor mozgott, úgy nézett ki, mint ahogy a kukac mozog. And when we got back to where we started, she had made her way all the way across the courtyard like that. És mire visszaértünk arra a részre, ahol őt korábban láttuk, egészen átjutott addigra a másik végére ennek az udvarnak. She had heard our voices and she wanted to meet the visitors. Hallotta a hangunkat, és szeretett volna megismerkedni a látogatókkal. Well, I looked at this woman and I started reaching in my pocket to see if I had some Nepali coins that I could give her. És amikor tehát oda jött hozzánk ez a nő, akkor elkezdtem keresgélni a zsebemben, hogy találok-e valamilyen nepáli pénzérmét.
My wife, who had worked with the Down and Out in the city of Chicago, had a very different reaction. A feleségem pedig, aki Chicagóban a kitaszítottakkal dolgozott nagyon sokáig, egészen másképpen reagált. She went over to this woman and squatted down beside her and put her arm around her. Oda ment ehhez a nőhöz, legugolt mellé és megölelte. And that's when I shot this photo. Akkor készítettem ezt a fotót. The doctor who was giving us a tour said, Philip, I want you to meet Don Maya. She's no beggar. Az orvos, aki minket körbevezetett, azt mondta, hogy ő nem koldus, hadd mutassam be Dan Mayát. She's the closest thing to a saint that I know. Ő a legszentebb személy, akit ismerek. In fact, do you have any prayer requests? Because God seems to answer Don Maya's prayers. Sőt, ha van imakérésed, akkor mondd el, mert úgy tűnik, hogy Isten válaszol az ő imáira. And I walked away first convicted by my initial reaction. És először is ugye úgy mentem el, hogy nagyon megfedve éreztem magam az első reakcióm miatt. And then impressed that the God who created the universe would look at this woman who had nothing according to the world's values. Másodszorban pedig lenyűgözött az, hogy az az Isten, aki ezt a világ mindenséget teremtette, ránézett erre az asszonyra, aki a világ szemszögéből senkinek semmit nem tudott nyújtani. No beauty, no money, no education, no career. Nem volt szép, nem volt pénze, nem volt iskolázott, nem volt karrierje. And God said, I can make a very comfortable home in Dan Maya. Isten pedig úgy gondolta, hogy nagyon kényelmes otthonom lesz nekem Dan Maya. Wherever I go in the world, I see the trail of the gospel as good news, taking people who are nobodies and making them into somebodies. És bárhol is járok a világban, pontosan ezt látom, hogy Isten olyan embereket, akik senkinek számítanak, valakivé teszi. People who go and form leprosy hospitals and reach out to the sick and offer comfort and healing to them. Az evangélium tehát nyomot hagy, mert vannak emberek, akik elmennek ezekre a helyekre, és kórházakat alapítanak, és foglalkoznak a betegekkel. We're not always rewarded for doing good things. Nem mindig vagyunk megjutalmazva azért, hogyha jó dolgot teszünk. Just today on the news this morning, I've heard of someone from my own church denomination, Andrew Brunson, who was finally released from a prison in Turkey. Ma reggel hallottam éppen a hírekben, hogy az én Egyesült Államokbeli gyülekezetem egyik tagja, Andrew Brunson, aki Törökországban volt börtönben, őt kiengedték. There was an even more compelling story that I saw that involved leprosy in India. De aztán volt egy másik történet, ami egy indiai leprával kapcsolatos eset. An Australian missionary named Graham Stewart Stain started working among leprosy patients. Volt egy ausztrál misszionárius, akit úgy hívtak, hogy Graham Stewart Stain, és ő is leprás betegekkel foglalkozott. And these two were of the untouchable caste, and when people started treating them like a human being, they wanted to become followers of Jesus. És ezek az emberek is az érintetlenek kasztjába tartoztak, és amikor ők elkezdtek velük emberekként bánni, akkor ők Jézus követőivé lettek. But the Hindu fanatics in that region of Orissa took great exception when they became Christians. De a hindu fanatikusok az Indiának azon a részén, nekik ez nem tetszett, amikor ezek az emberek keresztények lettek. So one day they surrounded the jeep that Graham Stewart Staines was in, along with his 10-year-old and 8-year-old sons. És éppen ezért egy nap körbevették azt az autót, amiben ez az orvos ült a 10 és 11 éves fiaival. As they were sleeping inside, they poured the mob poured kerosene over it, lit a match, and that's what it looks like. Ők ugye benn aludtak, és benzinnel körbelocsolták, és felgyújtották az autót, amely utána így nézett ki. Everybody expected the widow, Gladys Staines, to immediately return to the safety of Australia. Mindenki biztos volt abban, hogy ezek után az özvegye biztonságban visszavonul Ausztráliába. But she said, no, my husband's work is not done. I must see that this hospital get built. Ő pedig azt mondta, hogy egyáltalán nem megyek sehová. A férjem munkája még nincs befejezve, ezt a kórházat fel kell építenem. They arrested the people the mob, 3 or 4 men who had committed the murders. Letartóztatták később azt a 3-4 férfit, aki a gyilkosságokat elkövette. And Gladys Staines testified at the trial against applying the death penalty to those És men. Gladys, az özvegyasszony a bíróságon, amikor tanúskodott, azt kérte, hogy ne kapjanak halálos ítéletet. She pled for mercy for the murderers of her husband and her 2 sons. Irgalmat kért a férje és a 2 fiúgyermeke gyilkosai számára. At the trial, she said,
I too follow a man who was persecuted for his faith. Azt mondta ott a bíróságon, hogy én is egy olyan embert követek, akit üldöztek a hitéért. And before he died, among the last things he said was, Father, forgive them because they don't know what they're doing. És ez az ember mielőtt meghalt, az egyik utolsó dolog, amit mondott, az volt, hogy atyám, bocsásd meg nekik, mert nem tudják, mit tesznek. That was front page news in every newspaper in India. Indiában ez minden újságnak a címoldalára került. India is the land of karma, where you pay for your sins, you get what you deserve. Indiában ugye a karmában hisznek, ahol fizetsz a bűneidért, azt kapod, amit megérdemelsz. We believe in grace, where fortunately we don't get what we deserve. Mi pedig a kegyelemben hiszünk, ahol nem azt kapjuk, amit megérdemlünk szerencsére. And that woman eventually was awarded one of the highest awards that you can get as a foreigner in India. És ez az asszony a későbbiekben megkapta az egyik legmagasabb kitüntetést, amit Indiában külföldi kaphat. Again and again, all the way through the Gospels, and as I've seen it work out in real life, I see how important it is to understand that God is always on the side of the one who's suffering. Az evangéliumokban is, és a mindennapi életben is újra és újra azt látom, hogy Isten mindig a szenvedő pártján áll. God, however, has chosen to express that love primarily through people like us. Viszont Isten úgy döntött, hogy ezt a szeretetet elsősorban olyan embereken keresztül nyilvánítja ki, mint amilyenek mi vagyunk. To develop communities of grace and acceptance and love and practical help. Azért, hogy a kegyelem, a szeretet, az elfogadás és a gyakorlati segítség közösségei alakuljanak ki. Because I wrote a book with a title like Where is God When It Hurts, I'm invited sometimes to speak in very tragic places. Mivel írtam egy olyan könyvet, ugye, aminek az a címe, hogy Hol van Isten, amikor fáj, időnként meghívnak, hogy olyan helyeken beszéljek, ahol nagyon tragikus dolgok történtek. In 2012, the same year I last came to Budapest, I also went to Japan. 2012-ben, ugyanabban az évben, amikor legutóbb Budapesten jártam, Japánban is voltam. It was the 1 year anniversary of the tsunami. I'm sure you remember images of this monster wave that would come in and destroy trains and airplanes and toss cars like they were little toys. Az első évfordulója volt az ott történt cunáminak, biztosan emlékeztek a horrorisztikus képekre, arról a borzasztó nagy hullám áradatról, amely repülőket, meg autókat, meg mindent úgy mozdított, minthogyha kis játékszerek lennének. We visited the site where there had been a church, now there was nothing left, and in the background there used to be a forest, now there's one tree standing. Elmentünk erre a helyszínre, ahol valamikor egy templom állt, de most nincs ott semmi, és a templom mögött valamikor erdő volt, most egyetlen fa maradt ott. And you may know that there aren't very many Christians in Japan, maybe 1, maybe 2% of the population at most. És valószínűleg nem tudjátok, hogy Japánban, vagy valószínűleg tudjátok, hogy Japánban nagyon kevés keresztény van, körülbelül a lakosság 1-2%. But the churches became centers of practical help for the needy people. De ezek a gyülekezetek a gyakorlati segítség központjaivá lettek ebben az időben. They became distribution centers for food and shelters where you could sleep on a mat. Ételt osztottak és szállást adtak matracokon a rászorulóknak. And people came from Europe and my country, United States, from all over the world to rebuild houses for the Japanese. És Európából is, és az én országomból is, az Egyesült Államokból is nagyon sok ember odautazott azért, hogy segítsen a japán embereknek újjáépíteni a házaikat. I was there watching some of these people who had left their jobs, raised money, and came and worked without pay to build houses for people they never had met. És amikor ott voltam, akkor nagyon sok ilyen emberrel találkoztam, aki pénzt gyűjtött, felmondott a munkahelyén, vagy kivett egy hosszabb szabadságot azért, hogy elmenjen, és házat építsen olyan embereknek, akikkel sohasem találkozott korábban. I was there when Christians from a group called Samaritan's Purse were turning over a house to these Japanese people. És ott voltam egy olyan pillanatban is, amikor az egyik ilyen szervezet, a Samaritan's Purse képviselői a ház kulcsot adták át az egyik ilyen családnak. And they said, we didn't come to convert you, we came because we think that God is unhappy when there are people who have no place to live. És ők azt mondták, hogy nem azért jöttünk ide, hogy megtérítsünk benneteket, hanem azért, mert hisszük, hogy Isten nem szereti, hogyha embereknek nincs hol lakniuk. And we are the hands and feet of God. We want to rebuild your house. És mi úgymond Isten kezei és lábaiként működünk, azért jöttünk, hogy felépítsük a házatokat. All we ask before we turn over the keys to your brand new house is that we offer a prayer of blessing for it.
Annyit kérünk cserébe, mielőtt átadnánk az új lakáskulcsotokat, hogy hadd mondhassunk imádságban áldást a házatokra. There's a Croatian theologian you may have heard of named Miroslav Volf. Van egy horvát teológus, lehet, hogy hallottatok már róla, Miroslav Volf a neve. And he said in modern times, it's very difficult to communicate what we believe head to head. I have this idea, you need to believe this idea. És ő mondta azt, hogy manapság a modern világban nagyon nehéz úgymond egyik fejtől a másikig eljuttatni annak a lényegét, amiben én hiszek, ami az én meggyőződésem. He said the best way to communicate the good news is hand to heart to head. És azt mondta, hogy a jó hír közvetítésének vagy elmondásának a legjobb módja a kéztől a szívig, és akkor onnan a fejig van. You reach out with your hands, acts of mercy. A kezedet kinyújtod, és irgalmasságot mutatsz. Here's a house, I just built it for you. Itt egy ház, felépítettem neked. When you do that, you touch the heart. Mert amikor ezt teszed, akkor megérinted a másik ember szívét. And they want to know, why do you care about me? És akkor ő felteszi a kérdést, hogy de miért törődsz te velem? Because we believe God cares and we're God's representatives. És akkor elmondhatod azt, hogy azért, mert hiszem, hogy Isten törődik veled, én pedig őt képviselem. On that trip, we visited one school where about 130 school children died. Azon az utunkon egy iskolát is meglátogattunk, ahol 130 iskolás gyermek halt meg a cunámiban. It had been turned into a kind of memorial because we were there 1 year later. És ezt az iskolát addigra, mint egy emlékhelyé alakították, ugye pont az egyéves évfordulón jártunk ott. And somebody had shot a video of the tsunami just as it was coming toward the school. We watched it on an iPad. És egy iPad-en mutattak nekünk egy videót, amit valaki pontosan akkor készített, amikor a cunami az iskolát készült beborítani. Japan is well acquainted with tsunamis, but they'd never seen one this big before. Japánban jól ismerik a cunami jelenségét, de ekkorát még soha nem tapasztaltak. In some places it was 30 meters high, a wall of water. Voltak olyan helyek, ahol 30 méter magas volt ez a hullám, tehát egy vízfal, ami 30 méter magas. We saw huge cargo ships sitting on top of the roof of a hospital. Láttunk például olyat, hogy hatalmas teherszállító hajót ez a hullám feldobott egy kórház tetejére. Swept there by the ocean. Az óceán vitte oda. And in this school, the children were just standing there watching this wave coming at them. És ebben az iskolában a gyermekek ott álltak, és figyelték, hogy jön ez a hatalmas hullám. And the teachers realized this is no wave like we've ever seen before. We've got to get these kids upstairs. És a tanárok rájöttek arra, hogy ilyen hullámot még soha nem láttunk, úgyhogy a gyerekeket a fölsőbb szintre kell vinnünk. So they all started running upstairs, but in the process 130 of them didn't make it. És elkezdtek mindenkit felfelé terelni, de 130-an nem jutottak fel a tetőre. The school was now a memorial, and they left everything exactly as it was. És az iskola most egy emlékhelyé lett átalakítva, és minden pontosan úgy van, ahogyan aznap volt. You could see the marks of how high the sea came, leaving mud marks on the walls. Látszik a falon, hogy meddig emelkedett a tengerszint. There were still lessons on the bulletin board and children's drawings on the blackboard. Még mindig ott voltak gyermekrajzok a táblán, meg az információs falon ott maradtak dolgok, amik aznap is kint voltak. And they had turned the gymnasium into a kind of a museum of all the little pieces they had collected from the grounds after the wave came through. A tornatermet pedig arra használták fel, hogy oda vigyenek be minden olyan tárgy, darabot vagy törmeléket, amit összegyűjtöttek, miután elvonult a cunami. Remember, this is 1 year later. Tehát emlékezzetek rá, mondtam, 1 évvel később járunk. But in that gymnasium we saw this woman, single woman, sitting there going through boxes. De ott abban a tornateremben láttuk ezt az asszonyt, aki ott ült egyedül, és egyik dobozt a másik után nézte át. And every day for 365 days, Japanese mothers had gone in that museum and sat there all day going through boxes. És akkor már 365 napja ezek a japán édesanyák minden nap oda jártak, és egyesével nézték át a sok doboznak a tartalmát. Looking for some memento of their lost child, maybe a pen, maybe a teddy bear, maybe a lunchbox, a school paper. Az ott meghalt gyermeküktől valamilyen emléket próbáltak találni, valamilyen mementót, akár egy uzsonnás dobozt, vagy egy tollat, vagy egy dolgozatot, vagy akármit. That's what we do when we lose someone we love. Amikor elveszítjük egy szerettünket, akkor mi is ezt tesszük.
No mother who loses a child says, oh, well, I've got 3 others at home, so I'll just forget about that one. Nincs olyan anya, aki elveszít egy gyereket, és akkor azt mondaná, hogy ja, hát van otthon végül is még 3 másik, úgyhogy ezt akkor el lehet felejteni. We never get over the grief. We never put them out of mind. Soha nem felejtjük el őket, és soha nem múlik el a szomorúság, a gyász. We keep them alive in our memory, and in fact, many of the Japanese parents kept the rooms exactly as they were when their children died. Az emlékezetünkben tovább élnek a szeretteink, és például ezek a japán szülők közül nagyon sokan meghagyták pontosan úgy a szobákat, a gyermekeik szobáit, ahogyan aznap voltak. We keep people we love alive in our memory. God is much more powerful than we are. Mi az emlékeinkben őrizzük tovább azokat, akiket szeretünk, de Isten sokkal hatalmasabb, mint nálunk. I believe that God, however that woman grieves, God grieves far more. Én hiszem, hogy bármilyen mély is, ennek a japán édesanyának a bánata, a gyásza, Istené ennél sokkal mélyebb. However upset we are with things that happen on this planet, God is far more upset. Bármennyire is bántanak bennünket azok a dolgok, amik a bolygónkon zajlanak, Istent sokkal jobban bántja. God has promised to do something about it, to restore this planet to its original state. Isten megígérte, hogy tesz valamit ezzel kapcsolatban, és hogy ezt a bolygót visszaállítja az eredeti állapotába. We keep people alive in our memory. God has the ability to remake us, to resurrect us, to make us alive again. Mi az emlékeinkben tartjuk életben az embereket. Isten viszont képes arra, hogy mint egy feltámassza és újra teremtse a dolgokat. And God has chosen to communicate that message of hope through people like us. És Isten úgy döntött, hogy a reménységnek ezt az üzenetét olyan embereken keresztül kommunikálja, mint amilyenek mi vagyunk. To be the hands and feet that actually reach out with the practical help that grieving people need. Azért, hogy mi legyünk az ő kezei, vagy az ő lábai, hogy a szükséget szenvedők felé kinyújtsuk a kezünket. And that's where people in the church often well-intentioned make mistakes. És ez az a pont, ahol az egyház tagjai gyakran, ha bár jó szándékkal közelítenek, de hibát követnek el. I'm sure you know the story from the book of Job in the Bible. Biztosan ismeritek Job történetét a Bibliából. Job suffered more than probably any of us will ever suffer. Job valószínűleg sokkal jobban szenvedett, mint bármelyikünk fog valaha. Every kind of pain you can imagine, from economic disaster to personal illness to the loss of his family. Mindenféle fájdalmat megtapasztalt, a gazdaságilag tönkrement, ugye fizikai fájdalmai voltak, a családját elveszítette. He had these 3 friends, and when the 3 friends saw the condition he was in, they were so moved, they tore their clothes and sat beside him for 7 days and 7 nights. És ugye volt neki 3 barátja, akik amikor látták, hogy őt mekkora csapás érte, megszaggatták a ruháikat, és ott ültek vele 7 napon és 7 éjszakán keresztül. That silence was their real act of friendship. És csendben voltak. Ez a hallgatás volt a barátság igazi mutatója. It's when they opened their mouths that the problem started. Na, a probléma akkor kezdődött, amikor kinyitották a szájukat. And I've asked many people I've interviewed over the years, when you were going through these hard times, who helped you most? És nagyon sok embert, akiket az évek során meginterjúvoltam, megkérdeztem, hogy ki segített neked a legjobban ebben az időszakban. Not one time has anyone said, oh, it was a PhD in philosophy and theology. He helped me understand the problem of pain. Soha senki nem mondta azt, hogy hát olyan valaki, akinek PhD-je volt filozófiából, meg pszichológiából, na ő segített megértenem a fájdalmamat. The most common answer I get was, well, let me think. My grandmother. A leggyakoribb válasz, amit kapok, az az, hogy hadd gondoljam csak végig. Hát a nagymamám. Igen, a nagymamám. Everybody else would come for a 10-minute visit with this advice, and it was just tiring me out. A többiek mind bejöttek, hogy meglátogassanak, 10 percig itt voltak, tanácsokat osztogattak, és ez nagyon lefárasztott. But my grandmother would sit in a corner of the room, and she'd just sit there knitting all day. A nagymamám pedig odajött, beült a sarokba, és ott ült egész nap, kötögetett. But if I needed a drink of water or some juice or the nurse, she was there to go get the help I need. De ha vízre volt szükségem, vagy gyümölcslét ittam volna, vagy a nővérre volt szükségem, akkor ő segített. I've read numerous studies where they try to figure out if you're involved in a church community, does it help your health? Nagyon sok tanulmányt olvastam arról, hogy segít-e az ember egészségének, hogyha a gyülekezetbe jár, templomba jár. And all the studies I read say, yes, it does.
És minden tanulmány arra a megállapításra jutott, hogy igen, segít. Not necessarily in the way you would expect. There aren't that many miracles of healing going on that I know of. Nem feltétlenül oly módon, ahogyan mi azt várnánk, tehát nem történnek lépten-nyomon csodák, legalábbis én erről nem tudok. But if you've had surgery or going through cancer or something like that, you need all of your energy to be focused on getting well. De hogyha mondjuk valakinek műtéte volt, vagy éppen rákos betegséggel küzdött, akkor ugye az összes energiája arra megy el, hogy meggyógyuljon. And the kinds of things that keep you from getting well are stress and anxiety and fear. És azok a dolgok, amik akadályozzák a gyógyulást, azok a stressz, az idegeskedés és a félelem. And if you're plugged into a church community, they can help relieve those enemies of recovery. Hogyha viszont tagja vagy egy gyülekezetnek, egy keresztény közösségnek, akkor ők segíthetnek neked abban, hogy ezek a dolgok ne legyenek ott, tehát elhordozzák egy részét. Don't worry about your kids. We'll find a way to take care of them, look after them. Ne aggódj a gyerekeid miatt, majd mi gondoskodunk róluk, törődünk velük, amíg te itt vagy, mondják. We'll make sure you have food in your refrigerator. Vagy azt mondják, majd mi hozunk ennivalót. We'll even walk your dog for you. Sőt, a kutyádat is megsétáltatja valaki. In fact, I read one study that said if you go to church once a week, it will add this number of years to your life. Sőt, olvastam egy tanulmányt arról, hogy ha valaki csak hetente egyszer jár el templomba, akkor kiszámolták, hogy hány évet ad ez hozzá az életéhez. If you smoke 2 packs of cigarettes a day, it'll detract this many years from your life. Ha napi 2 doboz cigarettát szívsz, akkor az viszont ennyi évet vesz le az életkorodból. And they kind of balance each other out. És ez a kettő dolog igazából így kiegyensúlyozza egymást. So, if you really have to smoke, make sure you go to church very often. Szóval, hogyha nem tudsz leszokni a dohányzásról, akkor legalább járj el rendszeresen templomba. God is on the side of the sufferer. Isten a szenvedő pártján van. God primarily expresses his love through people like us. Isten elsősorban olyan embereken keresztül mutatja meg az ő szeretetét, amilyenek mi vagyunk. We are the body of Christ, the visible presence of God in this world. Hiszen mi vagyunk Krisztus teste, mi vagyunk Isten látható jelenléte ebben a világban. For several years, you could learn what God is like by following Jesus around. És megtanulhatod sok év alatt, hogy milyen Isten azáltal, hogy követed Jézust. But Jesus left and said, okay, it's up to you now. Vagyis ez így volt annak idején, de aztán Jézus elment, és azt mondta, hogy most ti folytassátok. If the rest of the world wants to know what God is like, it's up to you to show them. És ha a világ ma tudni szeretné, hogy Isten milyen, akkor ti kell, hogy megmutassátok nekik. The third thing I've learned about pain and suffering goes like this. A harmadik dolog, amit a fájdalomról és a szenvedésről megtanultam, a következően szól. We're asking the wrong questions. Rosszak a kérdéseink. Rosszak a kérdések, amit felteszünk. Remember the magnifying glass of Jesus, and I look at how Jesus treats people who are going through tough times. Emlékeztek ugye a nagyítóra is, hogy nagyítón keresztül vizsgáltam meg azt, hogy Jézus hogyan bánt az emberekkel. Again and again, the disciples and the Pharisees have these questions. A tanítványoknak és a farizeusoknak újra és újra ugyanazok voltak a kérdéseik. And we do too. És nekünk is. They want to look backward and find out why did this happen? Who caused it? What's going on here? Ők mindig vissza akartak nézni, hogy de mi történt? Ki okozta ezt? Ki a hibás ezért? And I've looked at every passage in the Bible, and my answer is I don't know. És én megvizsgáltam az összes ezzel kapcsolatos igerészt a Bibliában, és arra válaszra jutottam, hogy nem tudom. God didn't even explain things to Job, who of all people who have ever lived deserved an answer. Isten még Jobbnak sem magyarázta meg a dolgokat, pedig ha valaki rászolgált volna egy ilyen válaszra a világ történelem során, akkor az ő volt. It's if he said, Job, you think you can understand how to run the universe? Ez olyan, mintha azt mondta volna Jobbnak Isten, hogy Jobb, azt gondolod, hogy te fel tudod fogni, hogy hogyan kell a világ mindenséget irányítani? It's like trying to explain Einstein's theory of relativity to your cow. Ez olyan, mintha a relativitás elméletet, Einstein relativitás elméletét próbálnád a tehenednek megmagyarázni. That's not your job. My job is running the universe. Hát ez ugye nem a te feladatod, az én feladatom az, hogy irányítsam a világ mindenséget. Your job is to trust me. Jobb, a tiéd pedig az, hogy bízzál bennem. And again, when
The disciples and others are looking backwards. Why did this happen? Who caused it? És minden alkalommal, amikor a tanítványok meg a többiek a múltban keresgéltek, hogy de miért történt ez, és ki az okozója, Jesus would simply ignore that question and point them forward. Okay, now that it has happened, how will you respond? Jézus mindig figyelmen kívül hagyta a kérdésüket, és előre mutatott, és azt mondta, hogy jó, de most, hogy megtörtént, akkor hogyan reagálunk erre? So, for example, the disciples came across a man who was born blind. Egyszer például a tanítványok találkoztak egy férfival, aki vakon született. And their first response was like the people that visited you in the hospital who said, "Who sinned?" És az első reakciójuk az volt, mint azoké általában, akik meglátogatják beteg barátukat a kórházban, hogy na de ki vétkezett. Was it this man or was it his parents? Ez az ember volt az, vagy a szülei? Now think about that. Gondolkodjunk el ezen egy picit. He was born blind, right? Vakon született. So exactly how many sins can you commit before you're born? Szóval hány bűnt lehet elkövetni, mielőtt az ember megszületik? Or if it was his parents, that's grossly unfair for him to be punished for something that his parents did. Vagy hogyha a szülei voltak, hát akkor meg teljesen igazságtalan az, hogy őt büntetné Isten olyan valamiért, amit a szülei tettek. Jesus never even tried to answer a question like that. Jézus soha meg sem próbálta megválaszolni az ilyen kérdéseket. He said, "This man has the opportunity to show the works of God manifest in him." Ő annyit mondott mindössze, hogy ennek az embernek megvan a lehetősége arra, hogy meglátszódjanak az életében Isten cselekedetei, Isten munkája meglátszódjon. And I've seen that happen occasionally in dramatic miracles of healing, as happened to this blind man. És időről időre láttam ilyen drámai gyógyulásokat, mint ahogyan ez megtörtént ezzel a vakemberrel is. But they're called miracles for a reason. They're not that common. They're not every day. De ugye megvan az oka annak, hogy ezeket miért nevezzük csodáknak, mert nem mindennapos események, nem szokványos dolgok. Even more impressive to me is when someone takes a terrible thing that's happened to them and turns it into a good thing, a kind of calling. Nekem ennél még sokkal lenyűgözőbb az, amikor valaki egy olyan borzasztó dolgot, ami történt vele, egy jó dologgá képes változtatni, és az elhívásának tekinti. One of the first articles I ever wrote was on a young woman who was training to be an Olympic athlete. Az egyik első cikkem egy fiatal hölgyről szólt, aki éppen az olimpiára készült, atléta volt. She went diving one day, and what she didn't know was there was a rock at the bottom of exactly where she was diving. És éppen arra készült, hogy beleugrik magasról a tengerbe, vagy egy tóba, és nem tudta, hogy ott alul van egy szikla. She hit her head and broke her neck. Megütötte a fejét, eltörte a nyakát. And when I interviewed her, she was completely paralyzed, couldn't move her arms or her legs. És amikor meginterjú voltam, teljességgel mozgáskorlátozott volt, a karjait se, a lábait se tudta mozgatni. Sitting in a wheelchair. Egy tolószékben ült. She was almost a teenager herself. Szinte tínédzserkorú volt. As she was telling me her story, she started crying. És amint mesélte nekem a történetét, elkezdett sírni. And then she said to me, "Philip, I'm so embarrassed, but I need your help. Could you get a Kleenex?" És aztán azt mondta, hogy Philip, nagyon sajnálom, és nagyon kellemetlen ez nekem, de tudnál nekem szerezni egy papírzsebkendőt? Could you wipe my eyes for me? Megtörölnéd a szememet? She said, I hate this life. I don't know how I can live like És this. azt mondta, utálom ezt az életet így, nem tudom, hogy tudok így élni. I can't do anything on my own. Semmit nem tudok egyedül csinálni. I can't go to the bathroom. I can't get dressed. I can't even cry without help. Sírni sem tudok segítség nélkül, felöltözni sem, vécére sem tudok kimenni egyedül. Some of you came to know this young woman. She's been to Hungary. Her name is Johnny Erickson. Vannak olyanok közületek, akik tudják, kiről beszélek, járt itt Magyarországon Johnny Erickson. And later I was with her on the 50th anniversary of that accident. És évekkel később ennek a balesetnek az 50. évfordulóján is találkoztam vele. We were reminiscing about that day at her home. Az ő otthonában beszélgettünk arról, hogy milyen is volt az a nap. And she said, "You know, Philip, when I look back on that day, that was the best day of my life." És azt mondja, tudod, most, amikor visszanézek arra a napra, most már látom, hogy az volt életem legjobb napja. I said, "Johnny, how can you say such a thing? You've had cancer. You've had one struggle after another. You're still paralyzed." Erre én azt mondtam neki, hogy Johnny, hát hogy mondhatod ezt? Hát azóta még rákos is voltál, és még mindig mozgáskorlátozott vagy, tehát nagyon nehéz életed volt. She said, "If that accident hadn't happened, I would have been pursuing the American dream."
Azt mondta, hogy ha az a baleset nem lett volna, akkor én az amerikai álomra tettem volna fel az életemet. A nice house in the suburbs, horses in the Hogy backyard, legyen egy tökéletesen szép házam, lovakkal, a minivan with little kids running around. legyenek gyerekeim és egy ilyen családi kisbuszunk. When that accident happened, it took me a while, but I learned God can use the worst thing that happened and turn it into the best. Amikor ez a baleset megtörtént, akkor eltartott egy darabig, de rájöttem arra, hogy Isten képes a lehető legrosszabb dolgot a legjobbá változtatni. Because I've got meaning to my life. I've got a calling. I know why God put me here on earth. Mert értelmet adott ez az életemnek, és van egy elhívásom. Rájöttem arra, hogy Isten engem miért helyezett ide, erre a földre. And indeed, Johnny has helped thousands of people, disabled people around the world, És Johnny világszerte több ezer mozgáskorlátozottnak segített. as well as acting as kind of a prophet to the church on how we ought to reach out to the disabled. Mindemellett pedig szinte profétaként használja őt Isten az egyház felé, azt illetően, hogy hogyan szolgáljunk mi a mozgáskorlátozott emberek felé. I like to think of God as the great recycler. Én szeretek úgy gondolni Istenre, mint a nagy újrahasznosító. A few years ago, I had this big old clunky desktop computer, Néhány évvel ezelőtt volt egy ilyen nagy számítógépem, and after a while, it just stopped doing the new programs. It wasn't smart enough to keep going. és eljött az az idő, amikor már nem volt elég okos ahhoz, hogy az új programokat feltölthessem rá, hogy ezekkel tudjam használni. So I decided, okay, I've got to get a new computer. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy hát akkor itt az ideje, hogy egy újat vásároljak, But I didn't want to throw away this computer. de nem akartam kidobni ezt a régit. So I researched it online and I found out that there is a place in Denver, Colorado where I live that would recycle computers. Úgyhogy utána néztem az interneten, és kiderítettem, hogy Denverben, ahol élek, van egy hely, ahová be lehet vinni számítógépeket, és újra hasznosítják őket. But then I was rather offended to learn that they're going to charge me $25 to give them my computer. De aztán eléggé sértőnek tartottam, hogy még én kell, hogy fizessek nekik $25 azért, hogy nekik adhassam a számítógépemet. The recycling fee. Ez az újrahasznosítási díj. And so I took it down there and reluctantly, bitterly paid my money. Ennek ellenére odavittem, és hát elég nagy keserűséggel a szívemben kifizettem ezt az összeget. And I'm sure they sent it to somewhere like the Philippines, and people meticulously unscrewed every little screw. És biztos vagyok benne, hogy onnan tovább küldték mondjuk a Fülöp-szigetekre, ahol aprólékosan szétcsavarozták az egészet. And scraped out of it little pieces of gold and rare minerals. És kiszedték belőle a kicsi részecskéket, amin egy pici arany van, vagy valamilyen ásvány. And then they recycled it into a little mobile phone, probably, which was far smarter than my big old clunky computer És ever aztán was. ezt valószínűleg újrahasznosították valamilyen módon, és lehet, hogy mobiltelefon lett belőle, ami sokkal okosabb, mint az én régi nagy darab számítógépem volt. And I think that's what God does with our pain and suffering. Én azt gondolom, hogy Isten pontosan ezt teszi a mi fájdalmunkkal és szenvedésünkkel. My favorite chapter in the Bible on this topic is Romans chapter 8. A kedvenc igeszakaszom a Bibliában ezzel a témával kapcsolatban a Rómaiakhoz írt levél 8. fejezete. There's a verse in Romans 8 or verse 28 which a lot of people misquote, misunderstand. És van itt egy igevers, a 28., amit nagyon sokszor félreértenek az emberek. Paul says, in all things that happen to us, God can work for our good. Ahol Pál apostol azt írja, hogy azoknak, akik Istent szeretik, minden a javukra van, vagyis Isten mindent a javukra fordít. Some people think that means that God only gives us good things. Vannak, akik azt gondolják, hogy ez azt jelenti, hogy Isten nekünk csak jó dolgokat ad. But we know that's not true. De tudjuk, hogy ez nem igaz. And Paul knew that was not true. Pál is tudta, hogy ez nem igaz. Later in the chapter, he tells us some of the things that he went through in life. Későbbiekben, ugyanebben a fejezetben ő felsorol néhány dolgot, amin ő keresztül ment az élete során. He was tortured. Many times he was in prison. He had a shipwreck, snake bite. Megkínozták, többször bebörtönözték, hajótörés szenvedett, megmarta a kígyó. And yet, looking back, he said, as I reflect on these things, in all of them, God worked for my good. De mégis utána azt mondja, hogy most, hogy visszanézek, azt látom, hogy Isten mindezeken a dolgokon keresztül a javamra munkálkodott. I think that's the pattern that we have as a promise in the Bible. Azt gondolom, hogy ez az ígéret, ez újra és újra előfordul a Bibliában. And I would put it this way, És én ezt így fogalmaznám meg, that nothing can happen to us that God cannot use. hogy nincs olyan dolog, ami velünk történhet, amit Isten ne tudna felhasználni. In fact,
very often it's the things that we most resent that we wish were not true. Sőt, nagyon gyakran pontosan azok a dolgok ezek, amiket mi szinte megvetünk, és azt kívánjuk, hogy bárcsak ne lenne így. Like Johnny Erickson saying, the worst day in my life turned into the best day in my life. Mint amikor Johnny Erickson azt mondta, hogy hát az életem legrosszabb napja, az életem legjobb napja lett. When you ask people, when did you grow most spiritually, they almost never talk about a happy, good time. És hogyha felteszed az embereknek azt a kérdést, hogy melyik az életednek az az időszak, amikor a legtöbbet növekedtél lelkiekben, szinte senki nem a nagy boldog időszakokat hozza fel. They talk about a difficult, challenging time when they were forced to cry out to God. Hanem mindig a nehéz, kihívásokkal teli időszakokról beszélnek, amikor muszáj volt Istenhez kiáltaniuk. One of the best books on this issue of pain and suffering is a book by C.S. Lewis called The Problem of Pain. Az egyik legjobb könyv a fájdalom és a szenvedés témakörében C.S. Lewis egyik könyve, aminek az a címe, hogy a fájdalom. And he uses a phrase that troubles me just a little bit. És ő ott használ egy kifejezést, ami engem kicsit, hát nem teljesen értek vele együtt, kicsit aggaszt. He says pain is the megaphone of God. Azt mondja, hogy a fájdalom Isten megafonja. God whispers to us in good times and shouts to us in difficult times. Azt mondja, hogy Isten a jó időszakokban szinte suttog nekünk, de amikor nehézségen megyünk keresztül, akkor kiált hozzánk. And I think I know what he means, but that image troubles me. És értem én, hogy ő mire gondol, de ez a kép engem kicsit aggaszt. Because it brings to mind, say, a football coach who's got a big megaphone on the sidelines and he's yelling at his players. Mert nekem ez kicsit olyan, mint egy foci edző, aki a játékosainak a pálya széléről úgy bekiabálgat. Do 50 more push-ups, I'm going to make you suffer. Még 50 fekvőtámaszt csinálj, most jól megkínozlak. And I don't think that's what God does. És szerintem Isten nem így működik. The image I like better is that we have a hearing aid, and at moments of pain and crisis, we can either turn it up, the volume up, or turn the volume down. Nekem sokkal jobban tetszik az a kép, hogy van egy hallókészülékünk, és mi döntjük el, hogy a fájdalom és a krízis pillanataiban ezt lekapcsoljuk, vagy éppen erősebbre kapcsoljuk. There are some people who, when difficult times strike, they say, I don't want anything to do with that kind of God. Vannak emberek, akik a nehéz pillanatokban azt mondják, hogy én nem akarom, hogy bármi közöm legyen Istenhez, ha ő ilyen. I'm just going to turn that hearing aid off. Úgyhogy én ezt a készüléket most lekapcsolom. And there are other times, and this is what I think C.S. Lewis meant, És aztán vannak más emberek, és szerintem C.S. Lewis erre gondolt, when pain gives us the opportunity to focus on what's most important in vagy life. más pillanatok, amikor a fájdalom lehetőséget ad nekünk arra, hogy arra összpontosítsunk az életben, ami fontos. I had that experience about 10 years ago. Nekem is volt egy ilyen élményem, körülbelül 10 évvel ezelőtt. I was on a book tour in a neighboring state, the state of New Mexico. Új-Mexikó államban voltam éppen egy könyvbemutatón, körúton. It was the month of February in the state of Colorado, a mountainous state. És február volt, ugye, Colorado pedig egy hegyes állam, nagyon sok hegyünk van. As I was driving back home, És ahogyan hazafelé tartottam, I hit a patch of ice and my car fell off a cliff and turned over and over 5 times. és megcsúszott az autóm egy jeges útszakaszon, az autóm leesett, és 5-ször megfordult, tehát leesett egy szakadékba, és 5-ször megfordult. And like Johnny Erickson, I ended up with a broken neck. És Johnny Ericksonhoz hasonlóan nekem is eltört a nyakam. And I remember as I talked to the doctor, he seemed to be a very good doctor, És emlékszem arra, amikor az orvossal beszélgettem, aki egyébként jó orvosnak tűnt, but he was really bad at bedside manner. de hát nem volt egy diplomata. I said, he came in and said, well, Mr. Yancey, this is serious. You've got a broken neck. Bejött, és azzal kezdte, hogy hát, nos, Yancey úr, ez nagyon komoly dolog, magának eltört a nyaka. I said, well, am I going to be paralyzed? És mondtam, hogy akkor le fogok bénulni? And he said, I don't think so. It's not right next to your spinal cord. Azt mondta, nem hiszem, mert éppen nem ott van a gerincénél a sérülés. And I said, oh, that's good. És mondtam, hogy oké, akkor ez jó. And he said, not really. It's right next to a major artery. Azt mondta, hogy hát annyira nem, mert egy fő artéria mellett van a törés. And the bone is in several sharp pieces. És a csont az sok apró darabkára törött. And if it's punctured that artery, És ha ez megszúrja ezt az artériát, well, we have a jet
standing by to fly you to Denver for emergency surgery. Nos, hát vár itt egy helikopter, amivel, hogyha kell, akkor rögtön elviszik ön Denverbe sürgős műtétre. But just between you and me, if that artery has been punctured, you're not going to make it to Denver. De hogyha őszinte legyek, hogyha átszúrja a csontdarabka ezt az artériát, maga nem éri meg, hogy odaérjen Denverbe. So here's a mobile phone. You should call the people you love and tell them goodbye, just in case. Úgyhogy itt egy mobiltelefon, hívja fel a szeretteit, és búcsúzzon el tőlük minden esetre. Thus began the longest day of my life, Így kezdődött életem leghosszabb napja. which I spent strapped to a bodyboard, unable to move. Teljesen le voltam kötözve, mozdulatlanul. And as I'm lying there, I'm thinking, oh my, let's see, this is my last chance. I'm a Christian writer. Maybe I can come up with one more article. És ahogyan ott feküdtem, azon gondolkodtam, hogy hát ez életem nagy lehetősége, végül is én egy keresztény író vagyok, lehet, hogy most egy nagyszerű cikknek az ötlete fog eszembe jutni. And I realized there weren't that many things worth thinking about when you only have maybe a few minutes or an hour to live. És rájöttem arra, hogy igazából nincsen olyan sok dolog, amin az ember gondolkodhat, amikor minden bizonnyal csak néhány perce, vagy maximum egy órája van még hátra az életéből. Things that we worry about, like, did you hear how far the stock market fell yesterday? Szóval azok a dolgok, amik miatt aggódni szoktunk, hogy hallottad, mi történt a tőzsdén tegnap. If you're going to die in an hour, it doesn't really matter. Ha egy óra múlva meghalsz, akkor az már nem számít. How many books have been sold? It never occurred to me. Hány könyvet adtam el vajon eddig? Eszembe se jutott. I could only think of 3 things worth my time. 3 dolog jutott eszembe, ami megérte, hogy foglalkozzak vele. Who do I love? Kit szeretek? Who will I call and say goodbye to? Kit hívjak fel, hogy elbúcsúzzak tőle? Who do I love? What have I done with my life? A második az volt, hogy mit tettem az életemmel. Am I satisfied with what I've done so far? Because it may be over soon. Elégedett vagyok azzal, amire használtam úgymond az életemet, mert lehet, hogy hamarosan véget ér. And then am I ready for whatever is next? És aztán a harmadik az volt, hogy készen állok-e arra, ami ezután következik. And I realized I ought to be thinking about those things every day. És akkor rájöttem, hogy igazából minden nap ezeken a dolgokon kellene gondolkodnom. Who do I love? What have I done with my life? Kit szeretek, mit tettem az életemmel, Am I ready for whatever is next? és készen állok-e arra, ami ezután következik. That experience became for me a time to turn up my hearing aid. Ez az élmény egy olyan időszak volt, amikor feljebb tekertem a hallókészülékemet. Now, I don't believe that God reached down with his finger and flicked my car so that it rolled off the cliff. Nem gondolom, hogy Isten akkor ott, mint egy lenyúlt az égből, és így megpöccintette az autómat, hogy az úgy leessen a szakadékba. But pain and suffering forced me to focus on what matters most. Viszont a fájdalom és a szenvedés rákényszerítettek arra, hogy azzal foglalkozzak, ami a legfontosabb. And I'm going to close with some of the words that Paul wrote as he looked back on his life. És Pál apostol szavaival szeretném befejezni, amiket akkor írt, amikor visszatekintett az életére. Starting in Romans 8, verse 35, he says, "Who shall separate us from the love of Christ?" A Róma 8:35-nél kezdem. Ki választ el bennünket Krisztus szerelmétől? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? Nyomorúság, vagy szorongattatás, vagy üldözés, vagy éhség, vagy mezítelenség, vagy veszedelem, vagy fegyver? Paul had encountered all of those things. Pál apostol mindezekkel találkozott az élete során. He said, "No, I'm convinced that neither death, nor life, angels, nor demons, neither the present, nor the future, nor any powers, neither height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord." Azt írta, mert meg vagyok győződve, hogy sem halál, sem élet, sem angyalok, sem fejedelemségek, sem jelenvalók, sem eljövendők, sem hatalmasságok, sem magasság, sem mélység, sem semmi más teremtmény nem szakíthat el minket Isten szeretetétől, amely Jézus Krisztusban, ami Urunkban van. What I've learned about pain and suffering, God is on the side of the sufferer. Azt tanultam meg a fájdalomról és a szenvedésről, hogy Isten a szenvedő pártján van. God has chosen us to express that love. Isten minket választott ki arra, hogy ezt a szeretetet megmutassuk, kifejezzük. And God asks us to look forward instead of backwards at why it happened, but forward at what can be done, what can be recycled. És Isten azt kéri tőlünk, hogy ahelyett, hogy visszafelé tekingetünk,
előre tekintsünk, és azt vizsgáljuk meg, hogy mit lehet tenni. Nothing can happen to you that God cannot use. Semmi olyan nem történhet veled, amit Isten ne tudna felhasználni. And as Paul said so clearly, absolutely nothing can happen to you that can separate you from the love of God. És ahogyan Pál apostol nagyon világosan leírta, semmi sem történhet veled, ami elválaszthatna Isten szeretetétől. When hard times hit, remember that above all. Mindenek előtt erre emlékezzél, amikor eljön a nehézség ideje. Thank you so much for being so patient and lovely audience on a Saturday night in downtown Budapest when you had so many options. Nagyon köszönöm, hogy ilyen türelmes és csodálatos közönség voltatok egy szombat estén itt Budapest belvárosában, amikor annyi más lehetőség lenne. And may you go from here and truly be the hands and feet of God, the visible presence of His comfort and healing and hope. És azt kívánom, hogy amint innen elmentek, valóban legyetek Isten kezei, legyetek az ő jelenlétének, az ő általa adott reménységnek és a szeretetének a közvetítői. Amen. Amen.